Szülinapot, mama. Boldog szülinapot. Boldog szülinapot. Boldog szülinapot. Boldog szülinapot, mama. Boldog szülinapot, mama. Boldog szülinapot. Mama, boldog szülinapot. Dobsz egy puszit is neki? Imádlak. Mama, boldog szülinapot. Nelly? Kukut? Nelly? Pusinyuszi, szia! A Nelly mondni, az boldog szülinapot. Hát, ha Nelly még nem tudja mondani, de majd... Nem. Meg a nejezda is, meg a mérdók is, meg a arca is. Varázsolsz? Elvarázsolok mindent. Jó. Szíve-szíve, meg a ható is kerül meg. Meg a szív, szíve-szíve, pippa. Tűnne mindenki. Volna hogyan. Vanda otthon van. Otthon játszik. Mi? Nelly? Mit játszik a Vanda? Nem tudom, mit játszik, mi megkérdezzük tőle, jó hétfőn? Mit játszott a Vanda? Játszottam így szemtét itt. Apában összefutottak apa összefutott a jegyzetéje apában. Igen, igen. Ez eljutott. Igen. Nem mondod még egyszer a mamának, hogy boldog szülinapot, dobsz neki egy puszit?